Szabó Lőrinc magam ügyében. Félelmes a fegyverem, emberek. Magam előtt tartom a szívemet. Fáradt vagyok. A háborút unom, de az igazságomat nem hagyom. Az kell. Igazság. De a magamé. A sorsomé, húsomé, véremé. Fáradt vagyok hazudni, emberek. Hol van, akinél megpihenhetek? Elfáradtam 38 év alatt. Kényelmesebb vállalni magamat. Az igazság a legfőbb kényelem. Lelkem legfőbb kényelmét hirdetem. Igazságomat. Azt, ami vagyok. Meg kell őriznem, s meg kell adnotok. Másnak talán egyszerűbb útja volt. Az enyém eszmék háborúja volt. Látom én ma is eszmék fényetek, de mást is, a rettentő tényeket. Tudom, hogy ami másnak szenvedés, azt megtenni, ha kell, és mi nehéz. De mást is tudok. Ha jön iszonyú rémeivel a végső háború, ha népem élet-halálharcba fog, én ott állok, ahol a magyarok, a véreim. Hisz már is ott vagyok. Csak még békés győzelmet akarok. Győzelmes békét a fajtámnak. És hogy ne legyen túl sok a szenvedés, a pusztulás. Nem katona vagyok. Csak lelkem nyugalmáért harcolok. És jobb szeretném tőled is, hazám, ha kard helyett lelked bíznád reám. S én úgy szolgálhatnám a sorsodat, hogy nemesítlek. Gazdagítalak. Fáradt vagyok hazudni, emberek. Azt szeretem, akinél pihenek. Azt szeretem, aki engedi, hogy legyek nyugodtan az, aki vagyok. Hogy legyek költő, magyar és szabad, kit nem küldenek és nem tiltanak. Költő, aki dísz és kincs és haszon, ahogy kincs a Mátra, s a Balaton, s a hegy aranya, Dunánk halai, földünk zsírja, fáink gyümölcsei. Az igazat keresem. Azt, aki nem kényszerít, hogy hazudjam neki. Mérd meg te is. Bírod-e tűrni, hogy legyek egészen az, aki vagyok? Fáradt vagyok. Mindig kényelmesebb. Igaz vagyok. Mindig félelmesebb. Félelmes a fegyverem, emberek. Mindenre elszánt lelkiismeret.